uraim, sok szeretettel köszöntjük Önöket könyvbemutatónkon, a John Henry Newman Intézet kiadásában. Most jelenik meg Margaret Peters professzorasszonynak két munkája. Talán Önök közül többen is jelen voltak azon a konferencián, amelyet március 6-án, 7-én és 8-án szerveztünk itt Budapesten. És ezen a 3 napos konferencia keretében Peters professzorasszony a nyugat kulturális forradalmának globalizációja témakörben adott elő rendkívül érdekes előadásokat a számunkra. Annak az anyagát könyvben is, magyar nyelven is sikerült megjelentetni. Ezen könyvbemutató alkalmából köszöntjük őt szeretettel, valamint jelen van Székely János püspök atya, esztergom budapesti segédpüspök, aki a könyveknek a lektori feladatait végezte. A könyv fordítását pedig Csallai Gábor úr végezte el. A következő kis programunkban mindnyájukat meg fogjuk kérni, hogy szóljanak hozzánk, és akkor elsőként Székely János püspök urat kérem meg, hogy mondja el a gondolatait. Nagyon nagy szeretettel, nagy tisztelettel köszöntöm én professzorasszonyt, és minden kedves megjelentet ezen a könyvbemutatón. A John Henry Newman Intézet ismét 2 nagyszerű könyvet ad a kezünkbe. 2 olyan könyvet, amelyek segítenek tisztán látni, tisztán gondolkodni és tisztán cselekedni. Korunknak egy olyan szellemi áramlatával kapcsolatban, ami főként a gender elmélettel kapcsolatos, de nagyon sok más szellemi irányzat kapcsolódik hozzá. Nagyszerűen mutatja ez a 2 mű bizonyos ideológiáknak az embert, emberiséget romboló voltát, de megmutatja azt a kiutat is, amelyet ezekből a zsákutcákból az emberiség megtalálhat. A jelenések könyvében a gonosz szimbolizáló szám a 666. És ennek az ókori számisztikában a legfőbb oka az, hogy az ókorban a 7-est tekintették a tökéletes számnak. És ilyen módon az Istennek a törvényeihez, az ő népéhez kapcsolódó számnak. És emiatt tekintették úgy, hogy a 6-os szám az pedig a gonosznak a szimbóluma, mert a 6-os az majdnem 7, de mégsem az. Annak akar látszani, de mégsem az. Egy kicsikét ehhez hasonló a gender ideológia is. Látszólag nagyon pozitív célokat tűz maga elé, a nők védelme, a nő egyenjogúságáért való küzdelem, vagy a nőknek a társadalomban elfoglalt helyéért való küzdelem. Minden hátrányos megkülönböztetésnek a megszüntetése. Tehát látszólag nagyon humánus és jó célok azok, amelyeket ez az ideológia zászlójára tűz. Azonban a háttérben, illetőleg a végső eredményeiben olyan dolgok jelennek meg, mint például a nemi identitásnak a teljes megszüntetése. Azt állítja az ideológia, hogy objektív, ajándékként kapott nemi identitás nem létezik. Ez csak valami fajta társadalmi képződmény, vagy szubjektíven megválasztott adottság. És lassanként az ideológia hatására megszűnnek, kiirtódnak olyan szavak az Európai Uniónak, az ENSZ-nek a nyilatkozataiban, az emberi nyelvből, de egy nyelvi forradalom is, ezt is professzor asszony nagyszerűen mutatja be, hogy szinte lehetetlenné válik a nyugati kultúránkban a tiszta, normális beszéd. Mert manipulálják a nyelvünket, és bizonyos szavakat lassanként száműznek a nyelvünkből. Olyasfajta szavak tűnnek el, mint az apa, az édesanyja, a gyermek.
vagy a család szónak az egyértelmű használata, ami egy férfi és egy nő szeretett szövetségére épül. Megjelenik ebben az ideológiában például az anyaság fogalmának a megszüntetése, illetve negatív fénybe állítása. Simone de Beauvoir azt mondja, hogy az anyaság az rabszolgaság, amiből a nőt föl kell szabadítani. Ebből a kényszerből, hogy ő a társadalmi reprodukcióját köteles biztosítani, ebből a nőt ki kell szabadítani. Az anyaság rabszolgaság. Vagy megjelennek ilyen fogalmak, mint biztonságos abortusz. Az emberi jogok közé helyezik ezt a biztonságos abortuszhoz való jogot. Ahogy professzor asszony nagyszerűen mondja, ez egy émei, tősőt undorító fogalom. Milyen módon lehet az abortuszt biztonságosnak nevezni, amelyik egy ártatlan, kicsi emberi lénynek a kegyetlenül való elpusztítása. Benedek pápának van egy nagyszerű előadása azzal kapcsolatban, hogy miért is jut el ide a nyugati ember, hogy olyan könnyedén azt gondolja, hogy az abortusz egy kivezető út, sőt lassanként emberi jog. És azt állítja Benedek pápa, hogy talán azért is, mert mintha a nyugati ember bekötné a szemét, nem akarna látni. Ha látnia kellene azt, ami az anyamékben történik, egy kicsi asztalra ki kellene tenni azt a kis magzatot, és ott kellene végrehajtani, vagy ő neki kellene végrehajtani, valószínűleg képtelen lenne arra, hogy megtegye. De a modern ember nem akar látni, beköti a szemét. Nem akarja látni az objektív valóságot. Eltűnik a modern társadalmainkban igen gyakran a családnak az egyértelmű fogalma. Spanyolországban 2006-ban szüntetik meg az iskolában az addig létező vallásoktatást, és helyette polgári ismeretek lépnek be, amelynek az egyik vezérelve pontosan az, hogy a családnak idézőjelben mindenfajta formáját egyenlő értékűként kell a gyerekeknek bemutatni. Megszűnik lassan a társadalmainkban a tisztánlátás és a nyelvnek a tiszta használata. Mindez a forradalom, ahogy szintén nagyszerűen látjuk professzor asszony könyvében, egy soha létre nem jött, állítólagos konszenzus nevében történik. Ezt nem a társadalmaink akarják, hanem egy szűk kisebbség kényszeríti rá lassanként, ügyes módszerekkel a különböző kormányokra, és jelenik meg lassanként az ENSZ és az Európai Unió szintjén is. Eljut olyan szintekig, hogy például Obama elnök 2011-ben az Egyesült Államok minden külföldre delegált szervezetének azt az utasítást adja, hogy az egyik legfőbb céljuk az úgynevezett meleg jogok képviselete, propagálása, segítése legyen. Vagy Ban Ki-moon ENSZ főtitkár 2012-ben az Afrikai Uniónak egy konferenciáján azt mondja az államfőnek, hogy elvárja, hogy minden államfő a meleg jogokat képviselje, törvénybe juttassa. Nagyon sok olyan fejlődési segély van, amelyet ehhez a feltételrendszerhez kötnek, hogy az adott állam törvénybe iktatja például az azonosságok házasságát egyenjogú intézményként, mint a férfi és a nő szeretett szövetségét. Terjeszti a fogamzás gátlát, propagálja ezt, engedélyezi az abortuszt. Nagyon sok fejlődő ország van, aki ezeli a válaszút elé kerül, hogyha nem indul el ezen az úton, akkor rengeteg nyugati segélytől elesik. Megtörtént nem is olyan régen egy brit iskolában, hogy egy kislány, aki tisztasági gyűrűt hordott, azt a fogadalmát jelképezte, ez a gyűrű szeretne a házasságra tisztán készülni.
hívatta az iskola igazgatója, és kötelezte arra, hogy ezt vegye le. Ez mások érzékenységét sérti. Vagy Kanadában egy történésznek pénzbírságot kellett azért fizetnie, mert egy magánlevélben lemerte azt írni, hogy szerinte a homoszexualitás az természet ellenes, nem teremtő akarata szerint való. Benedek pápa úgy nevezte ezt a mentalitást, hogy a tolerancia diktatúrája. Egy szűk kisebbség kényszeríti rá az akaratát a társadalmainkra. Nem az emberek által megválasztott kormányok döntenek így, nem nemzetek önrendelkezési joga érvényesül, hanem Sziklopiknak a tevékenysége éri el ezt az egész nyugati világunkat átjáró, nagyon mély társadalmi átalakulást. A gyökerei visszanyúlnak a felvilágosodás korára. A felvilágosodás korában nagyon sok ember azt kezdte gondolni, hogy az objektív igazság nem megismerhető. Minden ismeretünk szubjektív és relatív. Benedek pápa nagyszerűen mutatta ki azt, hogy ez nem egy teljesen ártatlan és pusztán filozófiainak látszó megállapítás, hanem van mögötte egy nagyon mély emberi döntés. A modern felvilágosult ember nem is akarja az objektív valóságot megismerni. Mert nagyon jól sejti és érzi, hogyha ezt az utat választaná, vagyis alázattal megpróbálná megismerni azt a gyönyörű teremtett világot, amit nem mi alkottunk, nem mi szabtunk neki törvényt, ezt valaki más alkotta, és valaki más szabott neki törvényt. Ha ezt az utat választanánk, hogy alázattal kutatjuk a gyönyörű törvényt, amit Isten beleültetett, a Teremtő beleültetett a világba, akkor ez szerint a törvény szerint kellene élnünk. Az Isten által gyönyörű harmóniák szerint, amelyeket ő ültetett a teremtett világba. A modern ember nem ezt akarja. Nem megismerni akarja az objektív valóságot, hanem használni akarja a világot. Tetszése szerint úgy, hogy neki ebben semmi korlátot ne szabjon. A létezés piramisának a csúcsán akar köfeszkedni. Nem azt mondja többé, hogy jöjjön el a te országod, hanem, ahogyan egy választási plakáton Magyarországon is megjelent, jöjjön el az én országom, ahol azt tehetek a világban, amit akarok. A magam életével is azt tehetek, amit akarok. Semmifajta objektív törvény ne létezzen. Az én szubjektív önkényes döntéseimnek semmi korlátot ne akarjon szabni. Nem egy elvont filozófiai felismerésről van itt szó, hanem egy nagyon mély erkölcsi döntésről. Nagyon szeretek hegyet mászni. Legnagyobb élményeim a Rezsezát hegységhez kötnek. 2500 méter magas hegycsúcsai vannak, és ahogyan mászom föl a hegyre, mindig az a benyomásom, hogy amit az Úristen alkotott, az gyönyörű, csodálatos, tökéletes. A hegyek, a fák, a sziklák, a patakok mind kristálytiszták és tökéletesek. Olyanok, mint egy gyönyörű szimfónia, amelyben egyetlen hamis hang sincs. Igen, gyakran csak akkor érzi magát az ember egy kicsikét rosszul, a turisták jönnek, őgetik a magnójukat, cigarettáznak, eldobják. Mintha ebben a gyönyörű harmóniában az egyetlen hamis hang az ember lenne, ami szennyel, zűrzavarral zseni városaink, az egymással való tornálkodásunk, a háborúink, az önzés, a vagyonnak a korlátlan vég nélküli gyűjtése. A könyvnek az egyik előszavát Sarah Bíboros írta. Úgy gondolom, hogy a könyvben is ez a gyönyörű, tiszta evangéliumi levegő szólal meg. Sarah Bíboros előszavában is. Egy tisztán gondolkodó,
az életet szerető, a családot szerető embernek és kereszténynek, egyházi tanítónak a szava szólal meg. Gyönyörű, tiszta, evangéliumi hang, amelyre a mai társadalmunkban égetően szükség van. Ez a könyv és a kereszténység is nem elítélni akar akárkit is. Annak, hogy valaki például azonos neműek iránt vonzalmat érez, nagyon sokfajta és bonyolult oka lehet. Részben akár ilyen fajta hajlamot lehet örökölni, részben családi nehézségek okozhatják, részben akár külső hatások, akár a saját döntései, tehát nagyon bonyolult és összetett folyamat vezetett oda, hogy valaki ilyen utat választ. Senki fölött nem akarunk ezzel, akár az egyház erkölcsi tanításával ítéletet mondani. Nem erről szól ez a könyv, és nem erről szól az egyházunk tanítása sem, hanem arról szól, hogy a nemiség egy ajándék. A Teremtőnek egy nagyon nagy ajándék. Az, hogy az ember férfi és nő, hogy ebből a szeretett szövetségből élet fakad. A Teremtőnek az egyik legnagyobb ajándéka. Az anyaság az nem átok. Nem valami olyasmi, amitől a nőket meg kellene szabadítani. Nem rabszolgaság. Hanem az egyik legnagyobb ajándék, amit a Teremtő a nő számára adott. A nőnek, így tanítja a Biblia, egyenlő méltósága van. Éppen olyan jogai vannak, mint a férfinak. Az egyházunk ezt mindig is vallotta. Nem egyformaságot jelent ez egyenlő méltóság, hanem sajátos gazdagságot a férfi és a nő esetében. Az egyházunk egyenesen azt tanítja, hogy az emberek közül a legnagyobb a szűzanya. Nála nagyobb emberi példaképünk, nála nagyobb emberi teljesítmény, élet a világ történelemben nem volt. Nyilván nem számít, amit az Isten embernek, Krisztusnak az életét közülünk, emberek közül, így tanítja az egyházunk a legnagyobb szűzanya. Így mondja Jelenések könyve, az égen egy nagy jel tűnt fel, egy asszony, akinek öltözete a nap, lába alatt a hold, fején 12 csillagból korona. A szűzanya sokkal nagyobb méltóságot kapott az Istentől, mint az apostolok, mint bármelyik pap, püspök. Az egyházunk azt tartja, hogy a történelem legnagyobb alakja, Mária, egyáltalán nem értékeli le semmilyen módon a keresztény életszemlélet a nőt. Szeretnék megköszönni professzor asszonynak ezt a tisztánlátást, amelyet segít ezt a szellemi irányzatot látni, és segít abban is, hogy kiutat találjunk. Ne menjünk bele abba a zsákonyszába, amelyet nekünk kívánnak, hanem hirdessük az örömhírt a családról, hirdessük a nő igazi méltóságát, hirdessük azt, hogy Isten szeretetre teremtette az embert, amelynek az egyik legfőbb megnyilvánulása pont a férfi és a nő szeretet szövetségére épül a család. Köszönöm a figyelmet. Szépen köszönöm Püspökatyának az értékes és életépítő gondolatait, és hát kérem Margaret Peters professzor asszony, hogy tartsa meg Yes. I want to thank you, His Excellency, very much. Should I hold this in my hand? Yeah. Thank you, Excellency, for your very kind words of introduction, and for reading the books, and for your interest for the issues that I address in my book. And I also want to thank the John Henry Newman Institute for its interest in these issues that are so critical nowadays. I'm happy to be here on the eve of the Feast of the Immaculate Conception. It is so appropriate, Your Excellency, that you mentioned the vision of the Virgin in the sky. Indeed, we live in times of great battle, a great battle. Köszönöm a
Köszönöm a megtisztelő meghívást, köszönöm Püspök atya szavait, illetve köszönöm a John Henry Newman Intézet tevékenységét, hogy lehetővé tette a könyv megjelenését, és külön köszönöm Püspök atyának, hogy említette a jelenések könyvéből a szűzanyát, ugye, aki megjelent az égen, hogy egy asszony jelent meg a 12 csillag koronával a fején. Ugye ne felejtsük el, hogy a szeplőtelen fogantatás előtti napon vagyunk, december 7-én, és ez külön öröm számomra. It is a joy for me that the books are published in Hungary. I believe that countries that have experienced communism have a great responsibility today. Külön öröm számomra, hogy most Magyarországon jelenhetett meg ez a könyv, hiszen egy olyan országról van szó, amely a kommunista rezsim éveit élte. I notice in my work, and also I live in Brussels, as you know, where you have the EU institutions, that people coming from former communist countries have a great sensitivity to any sign of, a new form of totalitarianism, global this time, which is spreading quietly everywhere. Brüsszelben élek, ugye az Európai Unió fővárosának mondható ez a város, és azt tapasztaljuk, hogy az Európai Uniónak azok a tagjai, amelyek a volt kommunista, szocialista blokkból származnak, különösen érzékenyek a totalitárius megközelítésre, és ezzel érzékenyen érinti őket majd ez az új ideológia is. You have suffered, you have been oppressed, while in the West the idea of freedom was being proclaimed. Itt Kelet-Európában ugye a szocializmus vagy a kommunizmus uralma alatt élő emberek, népek szenvedtek. Nyugat-Európában ez alatt a korlátlan szabadság ideológiája terjedt és épült. In 1989, many looked to the West as the model of democracy, human rights, freedom, equality, religious freedom, development, economic growth. 1968-ban a nyugatra úgy tekintettek, mint a szabadságnak a szimbólumára, a szabadságnak a modelljére, nem csak a szabadságére, hanem a demokráciáira, az egyenlőségére, a gazdasági növekedés modelljére. And as you had been cut off from the West for several decades, you were not aware that the West went through a very violent cultural revolution since the 60s. A 60-as évektől kezdve tehát Nyugat-Európában egy kulturális forradalom ment végbe, ami alatt a keleti blokk ugye el volt vágva a nyugati európai résztől. And this revolution happened in the name of democracy, liberty, rights, equality. Ez a kulturális forradalom a demokrácia, a szabadság, az egyenlőség és a jogok nevében ment végbe. In 1989, the West proclaimed the end of ideologies and the end of history. 1968-ban a Nyugat kijelentette azt, hogy vége van az ideológiáknak, és a történelemnek is vége van. The end of history means that there is only one single model left for the whole world till the end of times, the Western model. A történelem vége azt jelentette, úgy értelmezték, hogy egyetlen egy modell maradt már az emberiség történelme számára, amely követendő út, ez mégpedig a nyugat-európai modell. But those who proclaimed the end of history and the end of ideologies failed to take a good look at the moral state of Western civilization in 1989. És ez morálisan is egy követendő példát jelentett ez a nyugat-európai modell ekkor. In 1989, most Western states had already legalized abortion. 1968-ra a nyugat-európai államok többségében már legalizálták az abortuszt. The rate of divorce was very high. The contraceptive mentality had settled in. The West had gone through a sexual revolution that basically destroyed the family, the basic cell of society.
A vállások aránya soha nem látott magasságokba emelkedett innentől kezdve. A fogamzásgátlás gondolkodása is meggyökeresedett a nyugat-európai kultúrában, illetve a családnak a tönkretétele, pusztítása is nagy méretekben megkezdődött. What I explain in my books, especially in the globalization of the Western Cultural Revolution, is that after the end of the Cold War, the United Nations undertook to organize a series of 9 international conferences to build a so-called global consensus. Ahogy arról a Nyugat kulturális forradalmára globalizációra című könyvemben is írom, a hidegháború vége után 9 ENSZ konferencia során alakította ki a nyugati kultúra az úgynevezett globális konszenzus. This book is about the globalization of the Western Cultural Revolution, because the objectives of the Western feminist sexual cultural revolution became global political norms in the 1990s through the United Nations. Ezáltal a nyugat-európai kulturális forradalom globalizálódott, hiszen az ENSZ egy világméretű perspektívát adott a számára, tehát az 1990-es évektől kezdve. As His Excellency mentioned, a whole new language appeared in the 1990s, which became the object of this new consensus. Ahogy a püspök atya is említette a bevezető szavaiban, a 90-es évektől kezdve új szóhasználat ütötte fel fejét. Among these new expressions, these new paradigms are reproductive health, the gender equality. Ezek között például találkozunk az úgynevezett reproduktív egészség kifejezéssel, illetve a gender vagy társadalmi nem szerinti egyenlőséggel. These expressions are at the core of the political agenda of global governance. Ezek a kifejezések alkotják az úgynevezett globális kormányzásnak a politikai programját. Reproductive health is about, it globalizes the Western sexual revolution. A reproduktív egészség például globalizálja a nyugat-európai szexuális forradalmat. It is a very broad agenda that includes universal access to the whole range of contraceptive methods. Ez egy nagyon széleskörű program, amely a fogamzásgátlási módszerekhez segíti hozzá, illetve könnyíti meg a hozzáférést. So-called safe abortion. Ilyen például a biztonságos abortusz. In vitro fertilization. A laboratóriumi körülmények között végzett megtermékenyítés, tehát a mesterséges megtermékenyítés. Voluntary sterilization. Az önkéntes sterilizáció. And sexual health means the freedom to have any kind of relationship that you want to have. A szexuális egészség pedig egész egyszerűen azt jelentette, hogy bármiféle kapcsolathoz és viszonyhoz joga van az embernek. So it includes the right to choose your sexual orientation. Ez magába foglalta azt is, hogy a szexuális irányultságunkat is mi magunk választhatjuk meg. Which is also at the heart of the gender perspective, which is a global norm since the Beijing Conference of 1995. Ez a társadalmi nemünknek, úgynevezett ugye a genderként ismert kifejezéssel illetik ezt, a társadalmi nemünknek a megválasztását is magában foglalja. Az 1995-ös pekingi ENSZ konferencia vívmányaként jött ez létre. Since the end of the Cold War, little by little, a new political regime established itself. A hidegháború végeztével egy új politikai rendszer eresztett gyökeret. This political regime is called global governance. Ezt a politikai rendszert globális kormányzásnak nevezzük. Global governance is not a global government.
Nem szabad összekeverni a globális kormányzást a globális kormánnyal. Because a government has visible institutions. Azért, mert egy kormánynak látható intézményei vannak. But global governance is a partnership regime, partnership between international institutions, the United Nations, multinational enterprises, all kinds of non-governmental actors. A globális kormányzás az pedig egy partnerséget jelent az ENSZ intézményei, a nem kormányzati szervek, illetve a multinacionális vállalkozások között. Powerful foundations that have a lot of money and finance lobbies. Óriási tőkeerővel rendelkező, anyagi háttérrel rendelkező alapítványok finanszírozzák innentől kezdve a politikai lobbikat. Global governance deconstructs the sovereignty of governments. A globális kormányzás az egyes nemzeti kormányoknak a szuverenitását lebontja. Because it transfers political power from governments, that is from the people, to NGOs, non-governmental organizations, and groups that participate at the global level. Azáltal viszi ezt végbe, hogy a valódi hatalmat, a politikai hatalmat a kormányoktól igyekszik a nem kormányzati, tehát civil szervezetek felé átörökíteni, illetve átváltani, és így fejti ki a hatását. I don't know how Gabor has translated the word governance, if there's a word in Hungarian for governance. Kormányzás. There is a word. There is a word. All right. Tehát magyarul It's a new word. It's a new word, or it's a word that existed before already? Not especially. We use it. Not really. All right. Okay. But the United Nations, here you have a chart. The United Nations defines governance as a system of three political actors. You have the state, civil society, and the private sector. Az ENSZ úgy határozza meg a globális kormányzást, mint három területnek a partnerségét, egyrészt az állam, másrészt a civil társadalom és a privát szféra együttműködése. This is the business, NGOs and governments, yeah? Tehát az üzlet, a civil szervezetek és a kormányok hármas partnersége a globális kormányzás. Now, civil society has been redefined to mean those NGOs that participate in policy making at the global level. Tehát a civil társadalom azokat a civil szervezeteket tömöríti magában, amelyek a helyi szintet képviselik. Yes, I'm saying this because NGOs such as Planned Parenthood International have been making global policy in the area of sexuality for the past 25 years. Viszont ugye vannak nemzetközi civil szervezetek is, mint a tervezett szülőség, nem tudom, hogy fordítják pontosan ezt az intézményt. Ez magyarul, tehát Planned Parenthoodnak. Nincs lefordítva. International Planned Parenthood. Ezt magyar, így is vagyunk már. Tehát van egy olyan civil szervezet, ami a szülővé válást, tehát hát nem mondhatjuk, hogy családtervezés, mert annál sokkal. Nem. Hát ez, a magyar hírekben is ez Planned Parenthoodnak. Igen, csak a jelentését, hogy vissza tudjuk adni. Hát pont nem azt jelenti, mint amit akar jelenteni. Tehát ez az egész minden hazudnak. Tehát szó szinten azt jelenti, hogy tervezett a szülővé válásnak a tervezett módját segítő intézmény, hogyha nagyon szó szerint. Igen, tehát, de hát nem erről van szó igazából. Well, International Planned Parenthood is an international organization that was founded in 1952. 1952-ben alapították ezt a nemzetközi szervezetet. By Margaret Sanger, who was a very radical individual, who was actually a eugenist, and who fought all her life for the discovery of the contraceptive pill, who was pro-abortion. Tehát ezt a szervezetet egy Margaret Sanger nevű hölgy alapított 1952-ben. Ő a fogamzásgátlással kapcsolatban
szállt síkra, illetve ezt propagálta. She said that we needed to liberate the woman from the slavery of reproduction. Ő azt állította, hogy a nőket fel kell szabadítanunk az anyaság rabszolgasága alól. Her organization, IPPF, the International Planned Parenthood Federation, is one of the most powerful organizations in the world today. A világ egyik legbefolyásosabb, legnagyobb hatalmú civil szervezetéről van szó jelenleg. This organization basically is behind the agenda of the Cairo Conference on Reproductive Health. You know, one of these 9 conferences that I mentioned at the beginning. Ez a szervezet áll leginkább az ENSZ 1995-ös kairói konferenciájának vívmányai mögött. So you have one individual, Margaret Sanger, who coins a new expression, reproductive health. This expression becomes the object of a global consensus at the level of the United Nations, and now this expression is globally normative. Ugyancsak Margaret Sangertől származik az az elképzelés, az a kifejezés pontosabban annak a fogalomnak a megalkotása, amely úgy szól, hogy reproduktív egészség, és ez az elképzelés aztán az ENSZ-en keresztül egy globális normává vált. In 1994 you had this global consensus. You know that in September, last September 25th, all governments, member states of the United Nations gathered in New York. The Holy Father was there in New York last September. And UN member states adopted a new global development framework. Ugye 1994-ben jött létre ez a bizonyos globális konszenzus, és ugye a Szent Atya tavaly szeptemberében volt Amerikában. No, he participated. He was there in New York. In a conference. Well, there was the summit in New York with heads of states on September 25th, and Pope Francis was in New York at that time. Tehát az államfők csúcs találkozón vett részt a Szent Atya tavaly szeptemberben New Yorkban. So they adopted a global development framework and 17 so-called Sustainable Development Goals. És ezen a konferencián általános fejlesztési keretet fogadtak el 17 fenntarthatósági célkitűzéssel. Why am I saying this? Because 2 of these 17 goals include the Cairo Agenda, reproductive health and rights, and the gender perspective. Miért beszélek erről? Azért, mert ez a 17, között a 17 fenntarthatósági célkitűzés között szerepel a reproduktív egészség, illetve a gender, tehát a társadalmi nemnek a perspektívája is. So I will read this to you. Goal 3 includes by 2030 ensure universal access to sexual and reproductive healthcare services. Including for family planning and so on and so forth. Yeah? Tehát itt például az egyik célkitűzés konkrétan írásban fektetve úgy szól, hogy 2030-ra biztosítani kell azt, hogy általánosan hozzáférjenek az emberek a szexuális és reproduktív egészségügyi szolgáltatásokhoz. And then there is goal 5, which is entitled Achieve Gender Equality and Empower All Women and Girls. Az 5-ös számú célkitűzés arról szól, vagy pontosabban úgy szól, hogy el kell érni a társadalmi nemek egyenlőségét, és fel kell hatalmazni a nőket és a lányokat. And this goal includes ensure universal access to sexual and reproductive health and reproductive rights. És ennek az 5-ös számú célkitűzésnek az egyik alcélkitűzése ugyancsak erről szól, hogy általános hozzáférést kell biztosítani a reproduktív egészséghez, illetve a reproduktív jogok gyakorlásához. So your government, the European Union, all UN member states
joined the consensus on these 17 goals. Az Európai Unió tagállamai, az ENSZ tagállamai, így Magyarország is, csatlakoztak ezekhez a célkitűzésekhez. Ban Ki-moon, the Secretary General of the United Nations, said that this agenda is a framework. Ban Ki-moon, az ENSZ főtitkára azt mondta, hogy ez a program egy keretet alkot. A framework means that these are normative. Egy szabályszerű keretet alkot, tehát egy szabályozási keretet alkot. He hailed the new agenda as a universal, integrated and transformative vision for a better world. Azt olyan szavakkal illette a főtitkár ezt az új programot, hogy egyetemes, integrált és transformatív vagy átalakító jellegű program, amely az új és jobb világ célját szolgálja. So let us analyze these three adjectives: universal, integrated and transformative. Kicsit nézzük meg közelebbről ezt a három kulcs szót, tehát hogy univerzális, az egyetemes, integrált és átalakító jellegű. Universal is not to be interpreted in the sense of the Universal Declaration of Human Rights. Itt az univerzális vagy az egyetemes nem az emberi jogok egyetemes nyilatkozata értelmében kell tekintenünk, vagy felfognunk. When the declaration was adopted in 1948, ezt a nyilatkozatot, ugye az emberi jogok egyetemes nyilatkozatát 1948-ban fogadták el. The meaning of universal was open to transcendence. Itt az egyetemesnek a jelentése a transzcendenciára való nyitottságot jelenti. Universal referred to the law written in our hearts by God. Ebben az 1948-as dokumentumban az egyetemes szó a velünk született, a szívünkben lévő természeti törvényekre utalt. When the Secretary General says that the new development framework is universal, it does not refer to the law written in our hearts. Amikor az ENSZ főtitkára a saját kifejezésében az egyetemes szót használja, akkor nem az emberi szívben beleszületetten meglévő törvényszerűségekre gondol. What it means is that everybody must implement it. Azt úgy értelmezi, hogy ezt mindenkinek magának kell létrehoznia, vagy végrehajtania, bocsánat. Everybody, that means not only your government. Amikor arról beszél, hogy mindenki, akkor nem csak a kormányokról beszél, hanem szószoros értelemben mindenkiről. Because another thing that the Secretary General said is that the new development framework is applicable to all countries and all stakeholders. Az új fejlesztési vagy fejlődési keret az ENSZ főtitkárának olvasatában minden egyes országra és minden egyes érintettre alkalmazandó. What does it mean, all stakeholders? Minden egyes érintett, mit jelent ez? Well, this relates to the political revolution that I spoke about earlier. Itt erre a politikai forradalomra történik utalás azáltal. The new global consensus establishes a horizontal political regime. Az új globális konszenzus egy úgynevezett horizontális, viszintes politikai rezsimet alkot meg, vagy hoz létre. There is no hierarchy between the governments and the citizens, the governments and NGOs. Nincs hierarchia a kormányok, az állampolgárok, illetve a civil szervezetek között ebben az új elképzelésben. But we are all equal partners. Right? Mindannyian egyenjogú partnerek vagyunk, egyenlő partnerek vagyunk. But this equality is a myth. De ez az egyenlőség, ez egy mitosz. There is someone who rules us, above us. Mert van valaki, aki fölöttünk áll. The new political regime has redistributed political power. Az új politikai rendszer újra elosztotta a politikai hatalmat ezáltal. So who has the power?
Kinél van a hatalom? Who governs us today? Ki kormányoz bennünket ma? Do we still govern ourselves? Még mindig mi kormányozzuk saját magunkat? Do we feel that we are represented by our governments? Úgy érezzük, hogy még mindig a kormányaink képviselnek bennünket? Or are those who govern us obeying some kind of political regime above them? Vagy akik kormányoznak bennünket, azok vajon valamiféle politikai rendszernek, fölöttük álló politikai rendszernek, hatalomnak engedelmeskednek, vajon? I'm speaking here in Hungary, which is a country which is showing more character than most other countries. Itt most én Magyarországon beszélek erről, ugye ez az ország sokkal karakteresebb ország, mint nagyon sok más. His Excellency was just telling me about the good things that your constitution contains, which is quite rare today. A püspök atya is említette, hogy egy nagyon jó dolog, hogy az alkotmányunkban, az alkotmányunk is mire alapszik, ez egy nagyon ritka alkotmány manapság, a magyar alkotmány. But if you look at what happened in September or what is happening now in Paris at the Climate Change Conference, de ha arra gondolunk, hogy mi történt szeptemberben Párizsban, illetve most a klímakonferencián, klímacsúcskonferencián Párizsban, there is this consensus culture, political culture, tehát van egy konszenzusos politikai kultúra, ami tetten érhető, that in fact transfers political power to the so-called experts. És itt ugye azt figyelhetjük meg, hogy a politikai hatalom az úgynevezett szakértőkre ruházódik át. Whether they be climate change experts or, in the area that we are concerned about, in the anthropological area, we have transferred power to NGOs such as Planned Parenthood. Ugye a hatalom itt ugyanúgy tevődik át a klímacsúcs kapcsán a kormányokról a szakértőkre, ugye akik a klíma, illetve a környezetvédelem szakértői, mint ahogy, hogyha emberi oldalt nézzük, ahogy a társadalmi, nem gender kérdésekben tevődik át az úgynevezett civil szakértőkre. This relates to the end of ideology argument. In 1989, the West proclaimed the end of ideology. So if there is no longer any ideology, the issues are practical, pragmatic. We need experts to resolve them. We don't need to have a political debate. Left and right no longer exist. We are in a sort of vacuum. All we need is technicians. De mindez visszavezethető az 1989-es, ugye a hidegháború utáni ideológiák vége elnevezésű elképzeléshez, amely azt mondja, hogy hogy nincsenek ideológiák, nincs történelem többé, nincsenek politikai pártok, nincs értelme politikai vitákat folytatni, hiszen csak technokratikus, praktikus, szakmai kérdésekkel állunk szemben, egyedül szakértőkre van szükségünk, és ők mindent el fognak dönteni helyettünk. This kind of thinking is of course due to the secularization of the West. Ez a fajta gondolkodásmód a nyugati kultúra elvilágiasodásának köszönhető. Because divine revelation, as His Excellency reminded us, tells us and instructs us that we are in a combat and will be in a combat between good and evil until the end of times. Ahogy püspök atya is utalt rá, az isteni kinyilatkoztatás azt mondja, hogy küzdelemben élünk, a jó és a rossz, a jó és a gonosz harcában élünk az idők végezetéig. So there is no such thing as a consensus existing among us and all peoples of the world. This argument, consensus argument, serves manipulation. Tehát nem létezik ilyen, hogy konszenzus, az egész világra kiterjedő konszenzus, ennek fényében így ez manipulatívnak tűnik fel. The only thing that there could be a consensus on is on what is good, on what is true, on what is real. Egyetlen
a konszenzusnak egyetlen egy területe lehetséges, azzal kapcsolatban mi az, ami jó. But the new politics, the politics of global governance, does not search for what is good. The word good and the word evil have disappeared from the language of global governance. A globális kormányzás szótárából is kiveszett a jó meg a rossz elnevezés, nem foglalkozik, nem ezzel foglalkozik, nem érdekli ez. There is no search for what is true, there is no search for what is real. Nem kutatják, hogy mi az, ami igaz, mi az, ami valóságos. So I have a little bit digressed from what I had started to say. I wanted to comment on the 3 adjectives used by Ban Ki-moon to characterize the new global agenda, because this new global agenda will govern us until 2030. It's a 15-year plan. You know, under communism you had 5 years plan. Now we have a global 15-year plan. Azért tértem ki ennyire részletesen erre a programra, amit Ban Ki-moon ENSZ főtitkár kulcsszavaival fémjeleztem, mert ugye itt 2030-ig terjedő 15 éves tervről van szó, amely a világot szeretné meghatározni, illetve irányítani. Ugye a szocializmusban itt Magyarországon 5 éves tervekben gondolkodtak a vezetők, itt most az ENSZ léptékében egy 15 éves tervről van szó. So the first adjective was universal, right? The second adjective was integrated. Tehát az első célkitűzése ennek a globális tervnek, 15 éves tervnek az univerzális, az egyetemes. A másik kulcsszava az, hogy integrált. All the new expressions belonging to the new global language are connected to each other. Az új globális nyelvnek a kifejezései egymással is kapcsolatban vannak. Many people think that sustainable development is something which is good. Sokan azt gondolják, hogy a fenntartható fejlődés az valami jó dolog. Many people interpret it, give it a meaning that can be good. Sokan olyan jelentést tulajdonítanak ennek, ami pozitív tartalommal bír. But if you look at the way global governance interprets this expression, de ha azt nézzük, hogy a globális kormányzás címszava alatt hogyan értelmezik ezt a kifejezést, it is directly connected to sexual and reproductive health and the gender perspective. Akkor azt látjuk, hogy ez közvetlenül kapcsolatban van a reproduktív egészséggel és a társadalmi nemek egyenlőségének elvével. Because in the new global consensus you cannot separate one element from the other. Mert az új globális konszenzusban nincsenek elválasztva egymástól az elemek, az egyes elemek. And the proof of it is that the example I gave you earlier, among the 17 Sustainable Development Goals, you have 2 that very explicitly include sexual and reproductive health, reproductive rights, and the gender equality. És ennek az a bizonyítéka, hogy a 17 fenntarthatósági célkitűzés közül 2-t ugye említettem, az egyik a reproduktív egészségre utal, a másik ugye a szexuális jogokra, illetve a társadalmi nemek egyenlőségére utal. And the third adjective used by Ban Ki-moon to characterize the new global agenda is transformative. Ugye a harmadik kulcsszó, amelyet az ENSZ főtitkár említett ebben a 15 éves tervben, az, hogy ez transformatív, tehát átalakító jellegű hatású. The universal agenda, the agenda that everyone must implement, not only governments, but professors, business people, everyone must implement, is transformative. Tehát így ez az egyetemes célkitűzés, amely azt jelenti, hogy mindenkinek ezt meg kell valósítania, ez transformatív jellegű lesz. So, transform what? Átalakítani, transformálni, na de mit? And transform from what to what? Miből mivé
lesz itt valami átalakítva. Transform everything. Mindent If you analyze the document of the UN, hogyha elemezzük az ENSZ dokumentumot, what they want to transform is business practices, hogy mit is akarnak átalakítani, először is az üzleti gyakorlatot, ethics, az etikát, lifestyles, az életmódot, mindsets, a gondolkodásmódot, cultures, kultúrát, policies and laws, a politikát és a törvényeket, the content of education, az oktatás tartalmát, from kindergarten to university. Egészen az óvodától kezdve egészen az egyetemig. So everything must be transformed in favor of sustainable development. Tehát mindent át kell alakítani a fenntartható fejlődés javára. But nobody really knows what sustainable development is. De igazából senki nincs azzal tisztában, hogy mit jelent a fenntartható fejlődés. Only the experts know this, supposedly. Feltehetőleg csak a szakértők vannak ezzel tisztában, ennek a jelentésével. Which shows that the new global ethic is gnostic. Ami azt mutatja, hogy az új globális etika gnosztikus dolog. We are ignorant. Mi egyáltalán nem vagyunk tudatában, nem tudjuk, nem ismerjük, hogy mi ez. We need to be enlightened by those who know. Azok fognak bennünket majd felvilágosítani erről, akik ismerik, tudják ezt. Those who will liberate us from this darkness that we are in. Azok, akik majd felszabadítanak bennünket abból a sötétségből, amelyben most vagyunk. But Jesus revealed himself as the light of the world. De Jézus már úgy mutatta meg magát, mint a világ világosságát a számukra. So, I want to encourage you to be very vigilant and step out of this framework. Arra bátorítanám önöket, hogy legyenek éberek és lépjenek ki ezekből a keretekből, which imposes itself silently, quietly, through all means today. Amely nagyon csendesen, nyugodtan, szépen az élet minden területére rákényszeríti magát. Through this new language which is not clearly defined. Az új nyelven keresztül, amelyet nem határoztak meg világosan. Through new policies and laws. Új politika és törvénykezés keretében. And pay attention to the content of education, to education reform happening quietly in your Ministry of Education. I mean, I do not know what is happening in Hungary, but in many countries, ministries of education sign contracts, for example, with the IPPF, the Planned Parenthood International. Számos országban, nem tudom Magyarországon mi a helyzet, de számos országban az oktatási minisztériumok ezzel az előbb említett nagy világméretű civil szervezettel szerződéseket írtak alá. To introduce sexual education programs. Hogy speciális szexuális felvilágosító programokat vigyenek véghez. The new language of sustainable development enters the content of education. A fenntartható fejlődésnek az új nyelvezete bekerül a szexuális felvilágosításba. And the purpose of education becomes to educate for sustainable development. Az oktatás célja a fenntartható fejlődésre való felkészítés. This is the title of programs, training programs that are offered by UNESCO, which is the UN Agency for Education. Az UNESCO például, amely az ENSZ-nek az oktatásügyi ága, a programjára és az zászlajára is ez van tűzve, tehát ezek az elvek. I don't want to do a whole course here. Maybe I just say a few words about the different chapters in the two books, so that you have an idea of the content of these two books. Most nem akarnám itt a teljes előadást megtartani a két könyvről, csak néhány kulcsszót szeretnék most így felvillanásszerűen megemlíteni belőlük. And by the way, I wanted to thank the translator.
Gábor. Köszönöm a fordító munkáját, Sallai Gábor munkáját. I'm sure he did a very good job. Biztos vagyok benne, hogy kiváló munkát végzett. So the first book I wrote was The Globalization of the Western Cultural Revolution. Az első könyv, amelyet írtam, és amely fordításra került, az a Nyugat kulturális forradalmának globalizációja címet viseli. I wrote this book a few years ago at the request of African bishops. Az afrikai püspökök kérésére írtam meg ezt a könyvet néhány évvel ezelőtt. I'd like to make a remark about, those areas of the world that show the greatest preoccupation for these issues. A világnak olyan részét számára írtam, amely a legnagyobb érdeklődést mutat e téma iránt. It's Africa. Afrikáról van szó. Africa, the developing world in general. És általában a fejlődő világról van szó. Central and Eastern Europe. Közép- és Kelet-Európa. Countries that have suffered under communism. Olyan országok, amelyek a kommunizmustól szenvedtek. Because the West, and particularly Western Europe, has a great, it is very hard for Western Europe to do its mea culpa. Mert Nyugat-Európának nagy nehézségekbe ütközik a bűnbánat. I believe it is very hard for the church in Western Europe also to do her mea culpa. A nyugat-európai egyházat is beleértve nagy nehézségekbe ütközik ezen a téren a bűnbánat. But African pastors, behave as pastors, and they are very worried for their flock, seeing this neocolonization taking place very rapidly. Az afrikai lelkipásztorok, ugye főpásztorok valóságos lelkipásztorként aggódnak a nyájukért, azért, hogy az új gyarmatosításnak ilyen formái elkezdtek terjedni arra felé. So in the first chapter of this globalization book, I speak about the Western feminist and sexual and cultural revolution. Ennek a könyvnek az első fejezetében a nyugat feminista, szexuális és kulturális forradalmáról beszélek. Of course, this is a very complex issue, but ez természetesen egy nagyon összetett kérdés. I try to identify the key figures of this revolution. Megpróbáltam azonosítani ennek a forradalomnak a kulcs tételeit. What their agenda was, what their main ideas were. Mi volt a program, melyek voltak a legfőbb elképzelések. And I speak in particular about Margaret Sanger, that we mentioned, the foundress of the Planned Parenthood. Margaret Sangerről ejtek itt szót, akit már említettem a nagy befolyásos civil szervezet alapítójaként. I speak about Alfred Kinsey, who was an individual at the origin of the programs of sexual education in the West since the 60s. A 60-as évek egyik legkiemelkedőbb szexológusáról is beszélek, Alfred Kinseyről, aki a egyik legbefolyásosabb ilyen szakember volt. And I speak of Marcuse, who was a member of the Frankfurt School, and who was really the father of May 68th, the father of the Western Cultural Revolution. A nyugati kulturális forradalom, a 68-as kulturális forradalom atyának tekintett Herbert Marcuse-ről is szót ejtek, aki a Frankfurti iskolának, filozófiai iskolának is a tagja. Yes. I will not speak about all chapters because otherwise we are here for a Nem long akarom most time. itt felsorolni az összes fejezetet, mert erre nincs Yes. idő. The book in general shows how the ideas of these Western revolutionaries were transformed into global norms. A könyv alapvetően azt a folyamatot viszi végig, hogy ezek a nyugat-európai filozófus, ideológusok munkája hogyan vált globális normává. I speak also about the techniques and the methods of the global agents of change. Szót ejtek a könyvemben a globális változásnak a motorjairól, tehát hogy milyen módszerekkel, milyen technikákkal végzik ezt. Because the global cultural revolution is real, it is very real, but it is hidden
in the sense that it's quiet. It's not a bloody revolution, but it happens within democracy, within human rights, within language. So this needs to be exposed and explained. Tudni kell, hogy ez a globális kulturális forradalom és a globális szexuális forradalom egy valóságos forradalom, viszont ez csöndben, szinte észrevétlenül zajlik körülöttünk, és itt erre fel kell, hogy nyissuk a szemünket. And there is a chapter on the rights revolution because, as you know, the human rights have been used at the service of those revolutionaries. Egy fejezetet szenteltem a jogi forradalomnak is, hiszen ez is jelentős lépés, egy jelentős folyamat. And the book on the gender revolution focuses on this one issue, which is the gender revolution. A Nemek forradalma című könyvéje külön ezzel a témával foglalkozik kiemelten. The gender equality is only one paradigm of the new global consensus. Ugye itt a nemek forradalma az új globális konszenzusnak az egyik paradigmája, tehát az egyik tétele. But it's a very fundamental one because it concerns the identity of man and woman. Ugye ez egy alapvető kérdést feszeget, hiszen a férfi és a női önazonosság kérdésével foglalkozik. Right. So, again I want to say how happy I am to be here with you, and I think now we should leave some time for questions, if there are any. Még egyszer köszönöm, hogy itt lehetek, és most az önök kérdéseire kerülhetne sor, ha van ilyen. Nagyon szépen köszönjük professzor asszonynak az előadását, és akkor a kedves megjelent hallgatóinknak adjuk át a szót, kérdéseinket, hozzászólásaikat megfogalmazhatják a jelenlő professzor asszonyhoz, püspökatyához és a fordítójához is találhatnak kérdéseket, hozzászólásokat. Igen, jelezzel. Amiről professzor asszony beszélt erről az ideológiai áramlatról, ami most a világot befolyásolja és felforgatja. Hát 4 jelentőségdesokaként egy kicsit szemes támadásként érem én ezt meg. És arra lennék kíváncsi, hogy ennek az ideológiának van-e valami ellenpólusa, ami szembe megy ezzel az egész akár kormányzati szinten, vagy nem tudom, mert erről nagyon keveset. Few things about it. So are there any counterbalance to this ideological take somewhere in some level? Well, I believe that the counterbalance, is reality. It's divine revelation. It's your faith. It's if you bring up your children, solidly in the Christian faith, they will be able to discern, what is good for them and what is bad for them, right? Ennek az ideológiának az ellensúlya egyrészt maga a valóság, másrészt, hogyha ön a gyermekeit keresztény hitben neveli, akkor ő neveli fel, akkor képesek lesznek megkülönböztetni, mi az, ami jó, és mi az, ami nem jó. Any human being is endowed with a conscience, and any human being is able to recognize what is true. Minden embernek megvan a tudata és lelkiismerete, és képes felismerni az igazságot ezáltal. The problem today, as I see it, is that our societies are no longer strong enough to be able to resist this as a whole. Amit én látok, az az, hogy a társadalmunk már nem elég erős ahhoz, hogy ennek a realitásnak ellenálljon, ennek az új realitásnak. There is a movement of unification of humanity. Van egyfajta, az emberiséget éri egyfajta egységesítés, vagy egységesítési hatás. This global governance that I spoke about is a political reality.
Ez a globális kormányzás például egy ilyen realitás már. And I think the resistance will come from people, real people. Azt gondolom, hogy az ellenállás emberek, húsvér emberektől jön. Yeah, I think that there's a movement from bottom up, inspired by the Holy Spirit. Azt gondolom, hogy ez egy alulról jövő kezdeményezés, amelyet a Szentlélek inspirál. And that it will appear clearly that this global governance is in fact a paper tiger. A paper tiger. És ebből a szemszögből nézve ez a globális kormányzás gyakorlatilag egy papírtigris, vagy zseboroszlán. I think that families essentially you need to have very strong families. A családok megléte alapvető szereppel bír. Tehát az erős családok megléte ebben a küzdelemben, vagy ennek az ellensúlyozásában. There is a great deal of confusion at the level of governments today because of this global governance, the new language, and most governments are entangled with a new language, even good governments. Ugye itt van egy nyelvi probléma is, tehát egy nyelvi zavar is, itt az új, ugye, amit hallottunk a szóhasználatban, tehát egy ilyen zavaros, homályos helyzet, ami nehezíti a dolgot. Szépen és részletesen is a lehetőségek. Először egy megjegyzésem lenne. Én azt hiszem, hogy a Irán gazdaságában ilyen problémák vannak, és ennek a magja az, hogy a profit került a középpontba az ember helyzet. A 2008-as magyar felmérés szerint a legnagyobb érték a magyar embereknél az nem az anyagi javak, hanem az egészség, és majdnem ugyanakkor érték a családi kapcsolatok és a családi család. Ebből az következne, hogy még nagyobb baj a családi válság, mint a gazdasági válság. Azt hiszem, hogy amiből ez a két könyv szól, és amiből foglalkozom, hogy itt ez a második világ a legnagyobb problémájával foglalkozik, és óriási szükség van, mert nagyon kevés sejt van a világban, legalábbis így tudom, aki ezt megteszi és megtenni. És gratulálunk, és nagyon-nagyon köszönöm szépen. Thank you. Oh. Thank you. Köszönöm szépen. Én is nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehetünk az előadásra, és a könyvhöz is nagyon gratulálok. Nekem az a kérdésem, hogy a szakértőket, szakértelmét ki kontrollálja? Tulajdonképpen én csak most egy ellentmondásra szeretném fölhívni a figyelmet, mégpedig ők megalkották ugye az reproduktív egészséget. És ahhoz tartozik a Longevity program. Ebben a programban egy Longevity-ban fejlődik egy új egyéniség, egy teljesen új ember. Ez már eredetileg kizárja az anya önrendelkezési jogát. Tehát akkor itt önmagukat nem veszik észre, hogy olyan dolgot alkotnak, amiket önmagukat nem tudnak hozzá. És egy ad abszurdumot mondanak. Volna még több is, de csak ezt akartam elmondani. Indeed, there are plenty of contradictions. Valóban rengeteg az ellentmondás ebben. Igen. Maybe the biggest contradiction is that they promote the freedom to choose. Talán a legnagyobb az ellentmondások között az, hogy ugye azt népszerűsítik, hogy szabad a választás szabadságát hirdetik. But the new consensus is globally normative, so everybody must implement it. De az új konszenzus, az globálisan szabályértékű, tehát mindenkinek kötelezően végre kell hajtani. Mi a célja ennek az egész? What's the aim of all of this? What is the aim of all this music? Az emberekkel. You can ask the devil, yes? Ezt az ördögtől kellene megkérdezni. Because his plan is to kill the human being. Az ördög terve az emberi lény elpusztítása.
There's nothing positive in this plan. Ebben a tervben semmi pozitívum nincsen. It's the great fight between good and evil. Ez a nagy harc a jó és a gonosz erői között. Azért egy örömteli eseményt szeretnék most újra mindenki előtt egyértelművé tenni. 24 évvel ezelőtt, 1991. december 8-án írták alá a Szovjetunió a gonosz megszűnésig. Szomszédosok vagyunk most a mai nap. 25 years ago, the Soviet Union ended. So this is the end of the evil in one round of life. Right. Yes. But you know, since the bishop quoted the Apocalypse, I also remember in the Apocalypse, I think it is chapter 13, yeah? When Apocalypse, the book of Revelation. Yeah? When there was one, the beast died, and then all of a sudden resurrected, and all the nations of the world adored the beast. Yeah? Az Apokalipszisben, tehát a Jelenések könyvének 13. fejezetében arról szól, hogy ugye a gonosz elpusztul, és aztán amikor feltámad, akkor az összes nemzet elkezdi imádni. Yeah, the Apocalypse speaks about globalization. Az Apokalipszis a globalizációról beszél. About the design of Lucifer to rule over the whole world, over all languages, nations, peoples. Lucifer terve az, hogy az egész világ fölött uralkodjon, az összes nyelv, nemzet felett. Nagyon szépen köszönjük a kérdéseket, és mindenek előtt pedig a professzorasszonynak az értékes gondolatait és a kérdéseinkre adott válaszokat is. Könyvbemutatónk ideje ezzel lejárt, a kedves megjelenteket pedig szeretnénk megajándékozni mindkét kötet egy-egy példányával. Úgy látom, hogy kötetet már megkapták tőlük ezt az egy kötetet. Néhány perc lehetőségünk talán van személyes találkozásra az írónővel. Könyveinket pedig, ha minden jól megy, katolikus könyvesboltokban, a Stephanos könyvesbárházban, a Ferencesek budai boltjában is talán meg lehet majd kapni, valamint majd náluk is. Van karácsonyra? Igen, reméljük. Nagyon szépen köszönjük.